Az lenne az első kérdésem, hogy mit jelent számodra időről időre részt venni KMK-n és különböző rendezvényeken az intézetben? Megmondom őszintén, hogy ezért vagyok, és ez mindig ilyen titkos vágyam, hogy én amúgy se egy ex-katedra típusú tanár vagyok, összesen egy katedra van mögöttem, arra nagyon büszke vagyok, ugye a Szegedi Rocktörténet kurzus, de ennek annyi folyamánya van, és annyiféle kiterjesztése, fesztiválok, klubok, kollégiumok, előadások, bulik, ahol olyan zenét kérnek, amit föltehetően csak én tudok összeválogatni. És az én pedagógus mi voltam, az valóban ilyen nem föltétlen katedrára való. Ennek az életemben meg is voltak a maga kis meanderei. Igazából nem azért, mert olyan lázongó vagy annyira nyugtalan természet voltam, de mindig egy kicsit másként csináltam, mint ahogy elvárták tőlem. És ők se szerették, mert mindig nyugtalanította, hogy ez az ember mindig valamit kreál, vagy mindig fantáziál. Meg én se szerettem, hogy bedeszkázzák a fejemet. Így aztán ez a jó, ahol nyugodtan, olyan körben, mint például ez a mai, vagy a múlt évi, ez még szabadabb volt ezzel a témával, most nagyon elkaptátok az érzékeimet, mert szóval amiben fölnőtt emberek vannak, lehet egy kicsit szabadabb, frivolabb az ember. Mindenképpen elvem az, hogy a pedagógiának érdekesnek, szórakoztatónak is lehet lenni. Tehát nem feltétlen kell azt gyűlölni, vagy szorongani, ami tudás, hanem azt ugyan könnyedén is át lehet adni, és akkor mindenki boldog, az is, aki kapja, meg az is, aki adja. És ez tipikusan egy ilyen közeg, azt hiszem ez is az egyik célja ennek az egész dolognak, hogy a tudást, a gondolkodást olyan szabad focipályára kitenni, ahol senki nem kéri számon azt tőled, hogy most ezt miért mondtad, és elmondhatod és kifejtheted. Jó, hát 3 órával több kellett volna, hogy mindent kifejtsek ebbe a témába, de ez nekem azért most így elég volt. És hogyan segíthet szerinted a zene az andragógus hallgatóknak? A pedagógiában mindenhol. Én, ha biológia vagy földrajz órára mentem, oda is vittem a lemezjátszót a kezdőtanár koromban, és mindenki érdekesen nézett rám. És mondtam, hogy nem, az nekem oda az kell, mert azzal motiválom, azzal teremtek olyan hangulatot vagy légkört, amitől a gyerekek odafigyelnek és érdeklődnek, vagy elkezdenek zenét hallgatni, amitől jobbak lesznek. Pláne, hogyha jó zenét hallgatnak, ugye, mert ez is olyan, mint a kaja, hogy rossz kaját teszünk. Egy utolsó kérdésem lenne még, tehát milyen útravalóval tudnád úgymond a nagybetűs életbe elindítani akármely kar hallgatóját, vagy ennek a karnak a hallgatóit? Milyen zenét javasolnál nekik, ami könnyebbé teheti az elindulásukat? Hát ilyen, hogy milyen zene, mintha azt kérdezted volna, hogy melyik a kedvenc zeném, és mondanám, hogy a 5000-ből, ami kedvenc zeném, abból egyet ragadjak ki. Mindenkinek megtalálható a maga zenéje, az majdnem biztos, hogy az nem olyan, hogy egyből az, mert nálam is a rockzene pont erről szól, hogy a rockzene elvezetett még a klasszikus zene imádatáig is, tiszteletéig is, hanem mindenkinek meg kell találni a saját maga zenéjét, de az biztos, hogy nem az a zene, amit először hallott, mert hogyha ott ragad, akkor erre szoktam mondani, hogy akkor bedeszkáztad a fejedet, és nem engeded be a világ gyönyörű szép színeit, élményeit, tartományait, olyan, mintha utaznál minden nyáron, és mindig csak abba az egy öbölbe, mert ott te ki tudsz kapcsolódni, és közben pénzed lenne, hogy beutazd az egész világot. Hát még csoda különbség.